So you see my presentation, yes? Yes. Okay. Okay. Okay, so thank you very much, Bartek. Kedves vendégek! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket az évelő online előadásunkon, amit a célból tartunk, hogy megismertessük veletek a 2023-as év évelő újdonságait. Örülünk, hogy csatlakoztatok ehhez az újfajta előadásmódhoz. Így lehetőségünk van, hogy Bartek kollégánk hozzáértő tolmácsolásában hallgathassuk meg ezt az előadást. Megkérem Barteket, hogy tartsa meg az előadását, én tolmácsolni fogok. Ha bármi kérdésetek van, akár közbevetőlegesen, akár a végén nyugodtan tegyétek fel. Good. Bartek, I introduced a little bit and asked them to make questions within the time of presentation or afterward. So, please, let's start. I will translate in the meanwhile. Okay. I don't know why I lost your, let's say, screens. I mean, your pictures, but I'm seeing now my presentation, so let's start with Syngenta perennial presentation. If you have a question, then please interrupt me, so I will Jó, Bartek is kéri, hogy legyetek interaktívak, nyugodtan kérdezzetek közbe. Aki képernyővel vagy videóval van fönt, kérem jelezze, hogy látja, például Krisztián, hogy lát-e mindent, hang rendben van-e. Okay, and yeah, I'm also remembering last meeting with you, so it was also a nice time for me to see your country, and also perennials which you are producing, and we visited some customers, so it was a really fantastic time for me at that time. Bartek visszaemlékszik, hogy pár évvel ezelőtt, nem is tudom, 3 évvel ezelőtt lehetett talán, amikor Magyarországon járt, és az évelős előadást ugyanígy tartott, nekünk akkor élőben, és tudtunk termelői látogatást is tartani, Nagyrákoson voltunk, úgyhogy nagy örömmel emlékezik vissza erre a rendezvényre is. And we will focus, based on the recommendation of Kati, we will focus on the novelty. So we will not go through our assortments from A to Z. But in the meantime, when we saw us last time, also quite a lot of changes in our assortment pop up. So first of all, we will focus on the novelties which appear 21-22, and then we will go to the new proposals. Az volt a kérésem Bartektől, hogy mivel jó pár éve nem találkoztunk így évelős körben, tekintsük át az újdonságokat. Ezért most, mivel sok idő eltelt, ezért először a 2021-22-es év bevezetett újdonságait fogjuk áttekinteni, majd utána átugrunk a következő várható újdonságaira. And one of the new item in our assortment is Campanula persicifolia, Arlion. Az egyik újdonságunk ugye a képen látható Campanula persicifolia, Arlion névre hallgató fajta. And the most important feature in this item is that it is no vernalization or almost no vernalization needed for this variety. Az egyik nagyon nagy előnye ennek a fajtának, hogy gyakorlatilag a vernalizáció, a téli hideghatásra a virágzáshoz nincs, vagy éppen alig, hogy van szüksége. And the main competitor on the market so far, it was Tachyon from company Taki. Eddig a Tachyon nevű fajta volt a fő versenytársa ennek a fajtának. And also Arlion is more compact than Tachyon, and you can use this variety as in a both segment, so planting in the autumn time,
or planting in the same year, so it is a short culture. Tehát nagy előnye, hogy ez az early on fajta kompaktabb, mint a tachyon, és ugyanakkor a tavaszi és az őszi szezonra is kiválóan alkalmazható. And of course, this is a long day species, so you will nappalos fajtáról van szó. You will need a long day for flowering, but a virágzásához hosszú nappalokra van szükség. But overwintering is also possible. De átteleltetni is lehet a fajtát. And here is an example of our breeding trial, so in Enkhuizen, in the Netherlands. Hollandiában az Enkhuizeni kísérleti telepünkön készült ez az összehasonlító kísérlet, amit itt láttok. And on the left is Ardion, our quite new breeding. A bal oldalon látszik ugye a mi új fajtánk, az Earlyon. And tachyon on the right side, so you see the earliness is better, more compact. Látszik tehát, hogy a jobb oldalon levő versenytárshoz képest jóval koraibb a fajta. Also uniformity is very good between és the az állomány egyöntetűsége is sokkal jobb. One thing which is needed to add is that in this our genetic, you can see 2 or 3% white colors, because it's linked to the genetic, so we cannot avoid this white. Mindenképp tudni kell róla, és ezt nem nagyon tudjuk kiküszöbölni, mert egy genetikai sajátosság, hogy 2-3% fehér színű lehet benne az Earlionban. We are working also to have a white as a single color. Ugyanakkor dolgozunk egy fehér színű fajtán is. Okay, that was about Campulula. Now Coreopsis. In Coreopsis we have also some novelties, and one of these is Coreopsis from cuttings. So the young plants are from the mother stock, which is located in Africa. A képen az egy Coreopsis újdonságunk, a Castello Compact Yellow látható, ez dugványról szaporított fajta, ugye az anyaállományunk Afrikában található hozzá. And this is a nice round-shaped compact variety. Nagyon szép kerekbokrú kompakt növényről van szó. With early flowering, so this is also a important feature, that this variety is very early. Nagyon fontos jellemzője, hogy ez egy korai fajta. Suitable for pots 12 to 14, because we have also Coreopsis which is suitable for bigger pots. So this compact is meant for pots 12 to 14 centimeters. Ugye sok termetesebb Coreopsisunk is van, erre tudni kell, hogy a kompaktsága a folytán 12-14 cm-es cserepes termesztésre javasoljuk. Láthatjátok itt mindig a diák alján azt az ajánlatot, hogy mekkora cserépméretbe javasoljuk. A bal oldalon a PEC, a jobb oldalon a HB azt jelenti, hogy hanging basket, tehát függőkosár. And now you see probably the black screen, yes? Kati? Sorry? Now you see the black screen. Yes. Okay, so now I would like to share with you a short movie, which was done. Videót szeretnék megosztani veletek. Which was done in Germany, close to the Osnabrück, in the perennial grower, where we had a trial. Osnabrücki német kertésznél készült. Where we had a trial since sometime every year we have a trial field there, where we are trialing our existing assortment, but also novelties. Itt folyamatosan kísérletekbe állítjuk a fajtáinkat, és köztük a újdonságokat is. And my colleague, Klaus Hess, recorded some short movies. So you can see all those movies on the Syngenta channel on the YouTube. So it's available for you. A kis videókat szokott itt készíteni a helyi évelő specialistánk, Klaus Hess,
és ezek a kis videók fent lesznek a Syngent a YouTube-ján. The most compact and also the earliest Coreopsis in our assortment is Castello Compact Yellow. In this case, in a 13 centimeter pot, here at this moment in week 26, started to flower in week 23. Bemutatta a gyönyörű kerekbokrú Castello fajtát. So you saw a nice movie, I hope, Very which nice. is Yes. which is an example of how it can grow. Of course, it was 3 weeks after starting of the flowering, because Klaus said it Ez started 3 héttel a virágzás kezdete után volt ez a videó készítve. because started in week 23, but the movie was done in week 26, so 3 weeks after. 23. héten kezdett virágozni az állomány, és a felvétel a 26. héten készült. So that's an example. The next assortment, which is quite new in our portfolio, is Helenium autumnale. The series name is Heyday. A Helenium egy újdonságunk, mint faj, és ezen belül a Heyday sorozat. And you know Helenium for sure, because it's not a new species in the production of A perennials. termesztésben az évelősök jól ismerik a Heleniumot, But mainly, the Helenium present on the market so far were quite tall. de az eddig ismert fajták általában igen magasak voltak. So what we are proposing here is the series from cuttings, where you have a quite a nice round-shaped plant suitable for mass production, because it's not growing very fast to the top. Ennek a fajnak a különlegessége, hogy egy gyönyörű kerek bokrot ad, gyönyörűen termeszthető cserében, és ezáltal, hogy viszonylag kompaktabb, a megszokott fajtáknál tömegtermesztésre is kiválóan alkalmas. And of course, because it's a perennial which is recognized as a late summer and autumn perennial, it's a new proposal from us to develop this segment of the market of our, let's say, proposal. Kiválóan alkalmas a nyár második fele, kora őszi termesztésre, ennek a szezonnak a kibővítésére egy nagyon jó ajánlatunk. And the pots which we are recommending is 13-17 centimeter pot with one plant. 13-17-es cserében javasoljuk termeszteni, és egy növény elegendő hozzá. And the culture is from 1 year, so it is a short period of lead time. Gyorsan megtermeszthető, tehát 1 éven belül elkészül. And you need 10 to 15 weeks, depending also on the potting date, because if you will pot it earlier, in the springtime, you will get a bigger plant because of the development in the short day. But when the potting is a bit later, then you will have a shorter time of production, but the plants will be also a bit smaller because of the less time to develop. A termesztés 10-15 hét lehetséges, ez függ attól, hogy mikor ültetjük. Ha korán ültetjük, akkor egy erőteljesebb növekedés mutatkozik, annak folytán, hogy rövidebbek a nappalok, és ez ilyen formán hat rá. Ha később ültetjük, akkor gyorsabb az fejlődés, de nem lesz olyan szép bokros kerek termetes növény. And now again, short movie from Klaus, which you will see the shelf life of this Helenium. So the most megint egy videót látok, ami bizonyíték ennek a fajtának a jó tartóságára. Hogy hosszan eláll. Flowering of this plant started in week 23, but you will see the plant. Héten kezdett virágozni. But you will see the plant from week 31, so beginning of August.
Viszont itt a felvétel 31. héten, tehát augusztus elején készült. Here an example of the excellent shelf life of Helenium heyday. In this case, Helenium heyday golden bicolor. This plant was potted in week 15, starting to flower in week 23, and here it is in week 31. Tehát ültette 15. héten, elkezdett virágozni a 23-on, és most a 31. héten készült a felvétel. So you see again which nice plant you can propose to your customers. Úgyhogy remélem meggyőző volt, hogy milyen gyönyörű növényt lehet ebből készíteni. We have also something new in Salvia superba, so again the summer assortment. It replaced the old Merle Rose, the series from the seeds. A Merlot Rose kompaktot mutatjuk be a Salvia superbák közül, a Merlot Rose fajtát helyettesíti a Merlot Rose kompakt fajta a jövőben. And this new variety is replacing the old one because the new is fitting better to the existing white and blue. Ez a fajta jobban illeszkedik a sorozatnak a kék és a fehér fajtája mellé termetben, habitusban. So that's our new proposal, which you will see. You can see in Ez az új ajánlatunk ebben a sorozatban. The next species where we are breeding quite intensively is Leucanthemum maximum. Következő fajunk a Leucanthemum maximum, ebben a típusban igen intenzíven nemesítést folytatunk. We want to have different plants for the different segments. So we want to have a nice compact varieties, but also a bit more stronger in the growth. A különböző igényeknek, szegmenseknek különböző fajtákat kívánunk nemesíteni, tehát különböző fajtákat, kompaktakat, vagy termetesebbeket igény szerint, hogy minden igényre, rendelkezésre álljon valami. And here the example of one of the new novelty variety is Western Star Gemini. Látjátok itt a képen az újdonságunkat, a Western Star Gemini fajtát. Which the characteristic of this variety is that the flowers are starting from the yellow color and then they are slowly turned to the more white. Érdekessége a fajtának, hogy sárga színben kezd virágozni, majd később fehérré változik a virág. We have also other varieties, quite new, like Leo. Leo is ugye itt ebben a típusban más, nem túl régen bevezetett fajtáink, mint például a Leo. Leo is most compact and multiflora, so a lot of flowers. A Leo a legkompaktabb, és tehát multiflorának nevezhető fajta. Taurus, the next variety, I will show you also the pictures of this variety. Taurus is a more classic Leucanthemum, so quite a big flowers, also a bit bigger plants, more vigorous. A Taurus egy klasszikus Leucanthemum, nagyobb virágokkal, nagyobb termettel. And on the, let's say, last end where the plants are the most vigorous is Libra. So the Libra has a big potential to fulfill a big containers, but also the flowers are big. A termetet tekintve a legnagyobb a sornak a végén áll a Libra. Egy igen termetes fajtáról van szó, és a virága is igen nagyok. Ezzel párosulva. And the time of growing is between 11 to 14 weeks, also again depending on the potting date, but if you are potting on the early weeks, that means you should count something like 14 weeks of production. A termesztési idő 11-14 hét, ugye megint attól függ, hogy mikor kezdjük a termesztést, korai időszakban ez kicsit hosszabb lehet, tehát inkább a 14 hét. And the next one of the new variety in our portfolio is Scorpio Vanilla. Következő fajta a Scorpio Vanilla.
And Scorpio Vanilla is more compact than Gemini, which is similar variety, but this is on the more compact side. Ez a kompaktabbak közé tartozó fajta, a Geminihez hasonlít valamennyire a habitusban. And this variety also starts with a bud which are yellow, and then they are turning to the vanilla color. Ennek a virága is sárgásan kezdenek nyílni, majd alakul át fehérré a nyílás során, érés során. And the next variety is also quite a compact variety with a double flower. This is the first variety with a double flower from our breeding, Western Star White Double Crook. A White Double Crook egy újdonság abban a tekintetben, hogy ez az első teltvirágú leukantémumunk a nemesítésben, saját nemesítésünkben. So this is our assortment now, so quite a lot of varieties. You see. Hát itt látjátok a teljes választékunkat leukantémumból, hát szép nagy kínálat van belőle. So you can also find something which is suitable for your type of a production. Úgyhogy bizonyára mindenki megtalálja a saját igényeinek a megfelelő szegmensbe a szükséges fajtát. And this is a picture where you can see a bit the differences between varieties. So as I said, Libra is the one of the most vigorous, and the rest is more on the compact side from this. Aries is cropped here because Aries is not any longer in our assortment. Segít talán ez a kép megjegyezni a habitusbeli különbségeket. Ugye jobbra látjátok a legtermetesebb Librát, illetve bal középen a Leót, ami a legkompaktabb típus. Itt egyfajta át van húzva, ami kikerült a szortimentből. And once again, a short movie about Leucanthemum, how it works and how it's different. Two members of the Western Star series are a bit more vigorous and perfect for 2 or 3 liter container with one young plant. Western Star Taurus, the one with the earliest flowering in all Leucanthemum, and Western Star Libra, a little bit later, but the one with the biggest flowers. A Libra, ami kicsit később, de óriás virágú. Week 23, here in week 26. And Libra starting to flower week 24, here in week 26. So you saw the plants were potted in week 15, and they started to flower. Bocsánat, 15. héten lettek ültetve ezek a növények. And they started to flower in week 23 for Taurus, because Taurus, the smaller one, is earlier. A Taurus, a kisebbik, az elkezdett virágozni 23. héten már. And the Libra was 1 week later, so it is later, but both are shown in week 26. So let's say 3 weeks or 2 weeks after starting of flowering. A másik, a nagyobb termetű, a Taurus, az 24. héten kezdett virágozni, és a felvétel 26-on készült. So let's go to the next point. Phlox paniculata. We have quite a lot of varieties in our portfolio. The main series is the Sweet Summer. The phlox which we are offering as exclusive from the external breeding. Phloxban igen, sok fajtánk van, a leginkább ugye a Sweet Summer, ez a termetes Phlox paniculátánk, amit ismerhettek már jó pár éve. But here we want to propose you something which is more compact, and the flowers are on one level. When they are opened, they are more on the top of the plant. Szeretnénk itt bemutatni egy olyan újdonságot, ami kompaktabb fajta, és ami egyedi, hogy a virágok a bokor felszínén szépen körben burkolják
a lombot. And we want to create a series. Now we are in the development of the creation of this series. Egy egész sorozatot szeretnénk kialakítani, ez folyamatban van. And flat screen is out of the catalog, so you will not find it in our new catalog, existing catalog, let's say. A flat screen sorozatról van szó, ugye a flat screen, tudjátok, ez mind a lapos tévé, arra szokták használni, tehát erre utal, hogy teljesen nem ez a csúcsos habitusú a növény, ami laposan is beterítik a virágok. Ez a sorozat nincs még a jelenlegi katalógusban benne. But you can order it via Floretum. De nálunk meg tudjuk rendelni, hogyha vannak készletek a kinti szabad készletekből, hogyha igényetek van rá, de még nincs publikálva, de elérhető. Because they are available in our ordering tool Fiora, so that's possible. Úgyhogy már termesztésbe vettük, csak még nem olyan volumenű, hogy a katalógusban meg tudott volna jelenni. And depending, how you want to start, because as you know, Phlox paniculata is overwintering very good, and you can also do a production with planting late summer or autumn, and then flowering next year. Átteleltetéssel jól termeszthető, tehát késő nyár, ősz elején ültethető, és következő évben virágoztatható. But also there's possibility to make a short culture with a 12 to 14 weeks. De megnevelhető egy gyorsabb kultúrában, tavaszi, koronyári ültetésben, és egy 12-14 hetes idő után virágzik. And here is an example of how the series can look like, but this is not fixed yet, so don't. Itt látható, hogy fog nagyjából kinézni a sorozat, ez még nincs, ugye mondtam, hogy még nincs befejezve a nemesítése sorozata, ez egy előzetes kép. And here is also for those who know the sweet summer from us, comparison, because on the left side you see flat screen, so compact, flowers, as I said, everything on almost on one level. In the sweet summer, you have a possibility to have a bigger plant, of course, more tall, but the flowers are more separate. So they are on the top of each stem, but they are more separate later on. Itt nagyon, aki ismeri a Sweet Summer fajta sorozatunkat, akkor el tudja képzelni, hogy ehhez képest itt hogy néz ki a flat screen. Tehát a bal oldalon a flat screen fajtát látjátok, hogy kompakt, tömött a bokra, és a virágok egy szintben helyezkednek el, borítják a bokrot. Ugyanakkor a Sweet Summer az egy klasszikus phlox, felálló virágokkal, tehát külön önálló virágokat alkot, nem egy egész párnaként borítja a bokrot. Maybe one more. Mutatja a habitusbeli különbséget. Tehát ez egy elég nagy különbség. Maybe one more addition to the flat screen. There are compact varieties on the market. We know about it, but flat screen has a bigger flower. So if you look on the single flower, the flowers are much bigger than the competition is offering. So it's léteznek a piacon ehhez kicsit hasonló fajták már, mint a flat screen, de ha megnézzük az egyes önálló virágokat, akkor a flat screen-éi a legnagyobbak, egyértelműen. Once again, a short movie from Cloud. I hope it will convince you to try at least. Remélem ez a videó is meggyőz arról, hogy ki kell próbálni ezt a fajtát. Paniculata is our flat screen series. At this moment with 4 colors: lilac, lilac with eye, pink with eye, and orange rose. All colors are perfect in a 13 centimeter pot. In this case, potted week 15, ready to sell week 24. So you saw a nice example of
Bocsánat, Bartek, 15. héten volt az ültetés, és 24. héten készült a felvétel, 13-as cserében. I just explained what was said in the video. Yeah. Maybe one information more in our assortment now. Let's say there is also one variety more because Klaus showed it from the I think it was 1 year ago, at least, and now we have 5 colors possible to Itt order. 4 színt mutatott be Klaus, de most már 5 szín áll rendelkezésre, ezt majd el tudjuk nektek mondani, ha valaki érdeklődik. The next item, which is also quite new in the summer perennials portfolio, is new Platycodon from our breeding Twinkle series. Viszonylag új fajta sorozat a Platycodonok között, a Twinkle sorozatunk. And the main difference between Astra, which we are also offering, so you can have both from us, is that Twinkle is more early, so 1 week earlier, and a bit more compact. Koraibb és kompaktabb az Astra sorozatunknál, ezt kell tudni róla mindenképp. Mind a 2 sorozat továbbra is rendelkezésre áll. So for those who are growing Platycodon, it can be good information that we have something earlier. But Platycodon, as you know, it's also positioned different in different countries, because in some countries it is more pot plant, patio plant. Bizonyos országokban nem feltétlenül csak évelőként, hanem cserepes dísznövényként is termesztik. So it fits to two segments, perennial, because it's perennial. Ilyen szempontból egy izgalmas fajta, mert ugye évelő szortimentben is helye van, mert ugye évelő. But also pot plant. De mutatós cserepes is egyben. And one of the species which you can also use for the summer stage is Veronica spicata, Ronica. And this Veronica is first year flowering, so you don't need vernalization for growing this variety. So 10 to 14 weeks. Nyári virágzású növény, a Veronica spicatából a Ronica. Első évben egy éven belül megnevelhető, ez nagy előnye ennek a fajtának. But we made also trials how it works with overwintering, and the plants are quite winter hardy. So means the green part is disappearing, but Veronica is coming back from the soil the next spring. So it is overwintering quite good as well. Ugyanakkor, mert említettem, hogy egy éven belül, tehát tavaszi ültetéssel, nyári virágzással nevelhető, de csináltunk kísérletet az átteleltetésre is, és bár ugye elveszti a lombját, de jó télállónak bizonyult, tehát ilyen átteleltetési technológiával is jól megnevelhető. And the quite interesting item, which is also belongs to the summer perennial. You can be a bit surprised. Hybrid. Hybrid normally is the spring perennial overwintering, but here we have a hybrid hybrida, which is a cross between the different species. And this hybrid hybrida has the name mermaid lavender, as the color of the flower. Megint egy olyan fajt mutatunk, vagyis fajtát, amelyik nyári évelőnek kiváló, Iberis hybrida mermaid lavender. Csodálkozhattok, hogy Iberis létére hogy lehetséges, hogy nyári virágzású, hát ez egy a nemesítési, hibridizációs nemesítés eredménye. So this is a quite interesting item, because to see the ibis in the different color than white is not easy. És ugye meglepő maga a színe is, ugye az Iberisből a fehérhez vagyunk szokva gyakorlatilag, ez egy áttörés. But also look on the leaves, they are also different to the standard. Igen, nézzétek a lombját, a levelek is máshogy néznek ki.
You can overwinter this item, but we don't recommend this way of production because the winter hardiness of this cross is not very good. Áteleltetve is megnevelhető elvileg ez a fajta, de nem javasoljuk, mert a télállósága nem olyan jó. But we made also, I had a trials in Poland where we had a winter, maybe not very severe, but winter, and it survived. So under plastic tunnel. So it's not, I want to say, not possible. Előző évben csináltam kísérletet Lengyelországban, növényházban volt, tehát fűtetlen fóliában. Nem volt iszonyú kemény a tél, de azért jócskán tél volt, és áttelelt rendben. And de azért nem ez a fő termesztési mód, tehát az egy éven belül termesztést javasoljuk. And here's an example of how you can produce this hybrid. The planting was in this case in week 14. The production took place in Holland. Nézzük ezt a tavaszi-nyári termesztési technológiát. Ültetés 14. héten történt, a naptára pillantok az április legeleje. Yeah, then week 17, then development to the week 20 with a bud, and week 27 flowering. So most látjátok a különböző hetekben a fejlődési állapot, tehát a 17., 20. és 27. héten, 27. hét július legeleje. And what we recommend also is the production outside, because outside you have circumstances where the plants are growing more, let's say, on the sides. They are not stretching. Not stretching, not growing too fast. Yes? Tehát javasoljuk a szabadföldi termesztését, így nem fognak megnyúlni a hajtások. Így tömöttebb marad a növény. Otherwise, if you will do this in the greenhouse, you will need a lot of PGR, so to make ha it. pedig növényházban termesztjük, akkor sajnos vagy növekedésszabályozókat kell használnunk, vagy hát egyszerűen akkor elnyúlnak a növények. Úgyhogy a szabadföldi termesztés az optimális számára. And once again, short movie from Cloud. Megint egy kis videót látunk. New in our assortment is Iberis Mermaid. A special Iberis for flowering in summer, in this case potted week 15, ready to sell in week 22 with nice pink flowers. Maybe one thing which is worth to edit, that this Iberis is very pollinator friendly. So you have a lot of bees, butterflies and other pollinators. They are coming to this Iberis. Klaus elmondta a kis videóban, hogy 15. héten ültették a növényt, amit a kezében tart, és 22. héten készült a felvétel. Bartek pedig hozzátette, hogy nagy előnye az, hogy nagyon vonzza a beporzókat, éhecskéket, lepkéket, ez egy kerti balkonkiültetésben óriási vonzerő lehet. So, sorry, let's go to the next. Now we will go more to the spring perennials, and a lot of this series is well known to you, I hope. So that's not. Áttérünk a tavaszi virágzású évelőkre, ezek közül hát sok sorozatot már bizonyára ismertek. That's not necessary to go deep into the presentation of the series. Nem fogok mélyen belemenni a fajok, a sorozatok ismertetésébe, csak az újdonságokéba. As you know, we have two series from the cuttings in Aubrietta. Tudjátok, hogy az Aubrietában 2 dugványos sorozatunk van. One of the well-known varieties on the series on the market is Accent. Accent has a bigger flower, quite fast in the growing, and quite a big range of the colors. Az Accent sorozat nagyvirágú és széles színválasztékkal rendelkezik. And the new variety is white. És az új fajtánk az Accent White.
New color, a bit more vigorous in the series, so be careful with this variety. Don't pot it too early. Kicsit erőteljesebb a növekedése, úgyhogy vigyázni kell a ültetéskor, nehogy túl korán ültessük, mert akkor túlságosan nagyra nőhet, széteshet. And it has a potential to fulfill quite a big pot. So we recommend normally pots 12-14 centimeter. Benne van az energia, hogy egy viszonylag nagyobb cserepet is benőjön, így a 12-14 centiméteres cserepet javasoljuk neki. And normally when we are talking about Aubrietta, the potting dates for the traditional varieties are quite early, but in this case, Aubrietta accent as a series, we recommend quite a late potting because of the fast growing habit of this series. So week 37, 41. Fontos tudni, hogy a hagyományos aubriettákhoz képest, tehát a klasszikus fajtákhoz képest, melyeket viszonylag korán ültetünk ősszel, ezt az akcentet az erőteljesebb habitusa miatt később, inkább a 37-41. héten kell ültetni. And here is example of our trial, so how it fits to the series. As you see, deep purple, which is in our opinion, the prototype for accent. The white is a more vigorous. Hogy illik a sorozatba, a bal oldalon ugye az accent Deep Purple látható, ami egyfajta prototípusa a sorozatnak, és mellette a fehér. The next series is Glacier, and Glacier is more compact. So if you will want to have more compact varieties compared to accent, more slow growing also, then you can pot it earlier. And with a very good overwintering, then we recommend Glacier. A másik dugványos Aubrietta sorozatunk a Glacier. Ennek a jellemzője, hogy kompaktabb, ezért ültetni is korábban szükséges az őszi időszakban. Úgyhogy igen. És nagyon jó a télállósága. We have also Aubrietta from seeds. So yeah, to have a bit cheaper production, more mass market production, you can also use our Aubrietta from seeds. Az Audrey sorozat a magonc Aubrietta sorozatunk, tehát hogyha valaki olcsóbb termesztésre gondol, vagy nagyüzemi, nagy tömegtermesztést tervez, akkor ez egy nagyon jó fajta erre a célra is. And the red is a new variety. We are a bit struggling with a seed availability, so far there is a bit limitation in the availability, but I hope in the future we will have enough seeds. Új fajta az Audrey Red, amiből hát igyekszünk elegendőt termeszteni, kis gond van a vetőmag ellátással, de bízunk benne, hogy rendben kapható lesz a következő szezonban. The next species is a Bergenia cordifolia, well-known perennial, very winter hardy perennial. Egy nagyon jó télálló évelő a Bergenia, közismert faj. And traditional variety, very well known, is Winterglut. For sure, you know this variety. But we have egy nagyon jól ismert klasszikus fajta, ami ezelőtt nekünk is volt. But we have a proposal of a variety which have a earlier flowering, more flowers on the plant, with a better quality of the plant. So this is the first variety was Shoeshine Rose. Új ajánlatunk a Shoeshine fajta sorozat, amely koraibb, több virágot hoz, jobb bokrot nevel. And now we have two new proposals, which is a pink and apple blossom. A róz mellett most két újdonság van, két új szín van a sorozatban, a pink és az apple blossom.
And as you know, to have a very good quality of a plant, sometimes the growers, they are using tissue culture varieties, which are quite expensive. A különleges minőség érdekében a termesztők gyakran használnak szövettenyésztett fajtákat, ami azonban igen drága. And our proposal is really very close to the tissue culture, to in vitro types, but these are varieties from seeds, so we can offer a bit cheaper alternative to tissue culture. Gyakorlatilag hasonló minőséget tudunk kínálni a Shoeshine sorozattal, de egy kedvező bárfekvésben, mert ezt magról szaporítjuk. And the recommendation weeks are week 29-31 for potting, overwintering, with overwintering. Áteleltetett a kultúra, ugye, és az ültetési időpont a optimális esetben 29.-31. hét. And also one remark to this species, don't use too much fertilizers because Bergenia don't like a lot of fertilizers in the soil. So they are more healthy even if they are not over-fertilized. Érdekesség, a termesztésben figyeljetek arra, hogy ne kapjon túl sok műtrágyát, túl sok a tápanyag, akkor kevésbé lesz szép az állományunk, érdekes. Normally we recommend a lot of fertilizers, but not in this case. Ugye általában mindig azt erőltetjük, hogy bőséges legyen a tápanyag utánpótlás, a Bergenia esetében ezt vissza kell fogni. And the next step is Saxifraga. We are breeding also quite intensively in Saxifraga, so Syngenta is very, very deep in in this species. Nagyon intenzíven nemesítünk a szaxifrágák területén is. And some time ago we launched 3 series on the market. So we have now very early series, which is Alpino early. Pár évvel ezelőtt a 3 sorozatot hoztunk ki a piacra, a legkoraibb az Alpino Early. Then we have Alpino in the middle. Mellette van az Alpino. And Turan. So the Turan is the latest. És a harmadik, a legkésőbbi, a Turan. And Alpino early is a flowering perennial, which in some circumstances in plastic tunnel or greenhouse, when it's a very warm weather outside, you can see the flowers already in February. Ha kedvezőek a körülmények, mondjuk védett növényházban, akkor már egész korán, februárban kezdenek virágozni az Alpino Early virágai. And some of you can ask yourself or myself, why I should have this early flowering when it's winter very often outside. Magunktól kérdezhetjük, hogy miért van szükség ilyen korai virágzásra, mert ebben az időszakban kint még jócskán tél van. And the purpose is to have a really early flowering fitting also to the very early stage of primula, pansy or other biennials. Az volt a nemesítő célja, hogy ezek a növények egy időben kerülhessenek a piacra a primulával, árvácskával, a legkoraibb primulákkal, árvácskákkal. And of course, when it will be overwintered outside, it will not flower in February, at least on the beginning of February, but somewhere on the beginning of March for sure. Természetesen, ha szabadföldön termesztjük ezt a sorozatot, akkor nem fog február elején, talán februárban igen, de legelején még valószínűleg nem virágozni, ebben az esetben március eleje várható virágzásnak. And on the same time, the flowers or the flowering window of these plants is very long. So you can have a flowering of the plant which is 10 weeks or even up to 12 weeks flowering. So this is very long shelf life of the plant. Nagyon nagy előnye az, hogy ez a fajta igen hosszan virágzik, akár 10-12 hétig is virágos lehet. And the flowers are quite big on the short stems. A virágok igen nagyok, és rövid virágszáron ülnek. And we developed new varieties, or let's say improved new varieties, which is white improved,
Albino Két új Early színt Picotet. mutattunk be, az Albino Early White javított változatát, és az Albino Early Picoté javított változatát. These two are improved, and Albino Early Red is a new variety in this series. Tehát itt két javított változatról volt szó, és van egy teljesen új szín, az Albino Early Red. And these are the features of Albino Early White. So it replaced the old one, fits Az better to the Albino series. Early White jellemzőit láthatjátok itt, tehát leváltja a régi White fajtát. Flowering is 1 week later than old one, but it's good because then it fits better to the series. Az egy héttel később virágzik, mint az elődje, de ez jó, mert így illik majd bele a sorozatba. And yeah, example on this picture on the left, the old one on the left side, the new one on the right side of the. Összehasonlításban látjátok bal oldalon a régi fehér, jobb oldalon az új fehér fajtát. Yeah, so you see clearly that it is improved. Egyértelműen látható a javított változat. Yeah, the red one, as I said, also the new variety, which is new color in the Albino Early. Az Albino Early Red pedig egyértelműen újdonság, hiszen ez a szín még nem volt a sorozatban. And Albino Early Picotet, very nice variety with a bit more stronger picotet pattern and also quite a big flowers on the front. A Picoté, Early Picoté karakteresebb, ugye ez a Picoté megjelenése, tehát hogy ilyen kétszínű a virág, és a virág mérete meg kellően nagy. And here is mint a régi változaté. Comparison old and new one. You see bigger flowers. Látjátok az összehasonlításban a régi és az új között nagy különbség van. Look on the date, it's week 7, so it's a really early flowering in the not heated plastic tunnel in the Netherlands. Nézzétek, hogy a 7. héten készült a felvétel, fűtetlen fóliában, tehát igen korai a fajta. Yeah. Albino is in the middle, so between the early and the late type, and the new improved is the white. So we improved. Ugye az albino sorozatra ugrunk, ami a közepes tenyészidejű, ebben az új szín az albino white javított változat. Yeah, and improved variety in habit. Habitusában jobb, mint az elődje. And as you see here, the old one and the new one on the one picture, so you can see the quality of the new. Egy jó összehasonlító képen látható bal oldalon a régi fajta, illetve a jobb oldalon a javított fajta. And Turan, as I said, the last in the terms of flowering window, but very important for our markets because this is the latest in flowering from our perspective. So fitting very good for the main season of biennial. A harmadik sorozatunk a tenyészidőt tekintve, tehát a legkésőbb virágzik a Turan. Nagyon fontos sorozat, mert ez az az időpont, amikor ez virágzik, ami a szakszikfrágának a legnépszerűbb értékesítési ideje. And here we have a new variety which is very good in the terms of habit and earliness and quality of the flowers. So this is a Turan Red. Before we had a Turan Deep Red and Scarlet. Now Scarlet is cancelled. It's not any longer existing in our assortment, and we replace it with a Turan Red. Új fajta a sorozatban a Turan Red, nagyon jó minőségű virágokkal és bokorral. Van még egy sötétebb piros változat, illetve a Scarlet fajta az megszűnik, ezt helyettesíti a Red. And you see here the Scarlet was not so nice. The Red is a bit earlier, and you have also comparison between the Red, which is on the left side, the new,
and the deep red. So we will keep both red and deep red, but the red is a bit earlier compared to the deep red. So both will be in the assortment. Mindkét képen a bal oldalon látható az új fajta, tehát a Turan Red, fölül a sorozatból kikopó Scarlet, összehasonlítva, egyértelműen a Red koraibb, alul pedig a Red és a Deep Red összehasonlítását láthatjátok, bal oldalon a koraibb új fajta, a Red, de a Deep Red is benn marad a sorozatban. And as I said, yeah, we are breeding quite intensively, so we will probably improve the next varieties, but we don't want to have a lot of colors. So we need also to stay in the range of colors plus minus the same like we have now. Látjátok tehát, hogy a szakszifrágában minél intenzíven nemesítünk, elég sok szín van már, elkezdett nagyon sok újat már nem akarunk színben, csak javítani a fajtákat. We are also developing new series from the seeds. The Alpino Early and Turan, they are from cuttings. But we don't forget about the seed items. So since some time we have a Lofty series on the market. A dugványos fajták mellett, amiket ismertettünk, a magonc szakszifrágákat is folyamatosan fejlesztjük. Itt a Lofty sorozatot látjátok. And Lofty will replace Highlander from our breeding. Ez a jól ismert Highlander sorozatot le fogja váltani a Lofty a jövőben. But Lofty is more, let's say, closer to the cutting varieties in the terms of quality of the plants. So it's much better. Bocsánat, a növények minőségét tekintve a Lofty közelít a dugványosokhoz, és hát ez egy nagy előnye, pedig ugyanakkor magról szaporodik. The main problem is still production of the seeds. So we have more seeds of Lofty white blood, Lofty shades. We are starting to develop the dark rose shade, so almost red, but intense rose color. So probably you can expect more colors like a scarlet in the future, and it will be for more mass market production. Még a vetőmaga készletek felfejlesztésében van dolgunk, tehát van bőven lehetőségünk fejleszteni. A white, a pink nagyjából elérhető, újdonság ugye a dark rose, a jövőben pedig skarlát szín is szeretnénk a sorozatba. Tehát a vetőmag ellátáson dolgozunk, hogy az rendben legyen. And hybrid, as I said, we have also hybrid traditional Sempervirens, and these are the cutting varieties. And in the cutting varieties, we promote, let's say, mainly three varieties which are in the different segments. So Snow Comforter, Snow Surfer Compact, and Snow Drift. Az Iberisben is jócskán vannak fajtáink, ezek a dugványos fajták. A sárgával jelzett 3 fajta az, amit leginkább promotálunk, a Snow Forte, a Snow Surfer Compact és a Snow Drift. Yeah, and why? I will explain maybe on this picture. És miért ezt a 3-at? Talán ezen a képen tudom megmutatni a választ. These are the plants which were produced in Germany, planted between week 27-30, and picture is in week 8. Németországban készült a felvétel, ez az összehasonlító kísérlete egy során. Az ültetés 27-től 30. hétig történt, a felvétel pedig a 8. héten készült. And as you know, the Ibis is one of the earliest perennial from the spring perennial, so in flowering. So that's the... Tudjátok, az Iberis az egyik legkorábbi tavaszi évelő. So you can see snow cone is one of in this picture earliest. Then in the middle you can offer Snow Surfer, which is later, but we have also since some time
Snowdrift, which is the latest variety in our assortment, and also the latest, one of the latest on the market. So now you can have different varieties for different flowering segments. Itt látjátok koraiság szerint a fajtákat, tehát a legkorábbi a Snow Cone, középen a középkorai Snow Surfer kompaktot, és jobb oldalon az igen késői Snowdriftet, ami a választékunknak a legkésőbbi tagja, de még nem csak a mi választékunknak, hanem a piacon elérhető fajtáknak is a legkésőbbi változata. And as similar as in Saxifraga, we are also having breeding in the ivories from seeds. Maybe Bartek can explain a bit why the late variety in ivories is important. Why? Because on the market, everything what is flowering is early. So Azért fontos, hogy legyen késői fajtánk iberisben, mert az piacon lévő fajták általában mind igen koraiak. And if you want to have something white like iberis flowering with together with a pansies later in the season, you had no chance before without a late variety. So now it's good. Megint abból a szempontból van jelentősége, hogyha mondjuk az árvácskákkal szeretnénk értékesíteni, tehát a tavasz felé kihúzni a szezont, a késői időszakra, akkor a túl korai fajták erre már nem alkalmasak. Ezért ebben a kategóriában a késői felé is kell tudnunk nyitni, és ez a Snowdrift egy izgalmas fajta ebből a szempontból. Betölti ezt a szerepet, ezt a likat a piacon. Yeah. And iberis is also very important for the German market. So maybe for you it's not so important, but the Germany they produce a lot of iberis. So német piacon egy iszonyú fontos faj az iberis, tehát ott, hogy többféle típusod legyen, és széles idősávban tudjál értékesíteni, a korai és késő fajtáknak köszönhetően nagyon lényeges. For those markets where you don't see the need to have early, mid, and late, you can use iberis from the seeds, which is a new variety, Whistler. Ahol nem ilyen komplikált a piac, ott nagyon jól lehet használni a magról szaporított Whistler fajtát, ami az eddigi régebbi tahó fajtánknak a helyettesítője, újabb változata. It's a new breeding, also with a nice big flower, so it's really very, very comparable sometimes to the cutting varieties even. Nagyon jó minőségű a virága, szép nagyok a virágok, tehát majdnem a dugványos minőséget tudja hozni. And one of the very popular item is Arabis caucasica. The new variety here is Little Treasure White improved, and this is more uniform variety compared to old. Az Arabis caucasicában egy új színünk, a Little Treasure-nek a white, javított változata, egy jobb bokrú, jobb habitusú növényről van szó, mint az előző fehér. Also one week earlier, and this is F1 variety, so the uniformity is coming also from F1. Az egyöntetűsége F1 fajtáról van szó. And you see here improved on the left and on the right the old one. So the picture is I think clear. Egyértelmű megint a fotó, mutatja a bal oldali, ugye az új javított változat, jobb oldala régi. And this is from our trials in Enkhuizen, so where we have a breeding in a Enkhuizenben, a nemesítő helyen készült a felvétel. And also we have a roast, and now you have a roast and this white improved together. Úgyhogy itt látjuk most már a rózfajtát és a fehér javítottat. In some traditional perennials, also flowering in the springtime, we have a Cabrillo Primula veris, Cabrillo yellow compact. So this is one of the proposals which pop up in the meantime.
when A we spoke. tavaszi évelő kínálatnak, a klasszikus kínálatnak, úgymond hagyományos évelő kínálatnak egy szép példája a Cabrio, és ebből a Yellow Compact fajtát javasoljuk, kínáljuk, mutatjuk be. And this compact yellow is earlier in flowering, so you see here a bigger development. So yeah, you can say Cabrillo yellow is more compact than compact, but in fact this is earlier starting. So in the end, Cabrillo yellow will also develop to the bigger plants, but yeah, compact is starting earlier in flowering. A képen bal oldalon látszik ugye az új Yellow Compact, ne tévesszen meg az, hogy a jobb oldali Cabrillo Yellow valójában alacsonyabb, de ez csak azért van, mert lassabb. Tehát látható, hogy a Yellow Compact mennyivel gyorsabb fajta. Yeah, and this is a comparison between those two varieties. Mit látható jól az összehasonlítás? I don't know how it can be fitting to your circumstances, because Lithodora is overwintering differently in different countries. But we developed, or we launched, a new variety, Tide Pool Sky Blue. This is a new Lithodora in our assortment. Ez egy új Lithodora, amit itt látok, a Tide Pool. Mondja Bartek, hogy kérdéses, hogy ugye mi viszonyaink között hogy telel át maga a Lithodora, és mennyire fontos ez a fajta, de hát van egy szép új fajtánk, amit bemutatunk. And compared to the traditional Gracewort, this Lithodora is more upright or mounding, let's say, and has a lot of flowers on the top. So that's a nice variety. Az eddig ismert Gracewort fajtához képest felállóbb a növekedése, és rengeteg nagyon szép, jóval több virág borítja. Yeah, but it depends on how Lithodora in general is overwintering. Probably in the plastic tunnel under the protection, it is possible to overwinter it. Valószínűleg egy kis védelemmel átteleltethető és termeszthető. In Hungary. Magyar viszonyok között is. And in Golteria, the new variety is a big berry white, so a white color of the berries. Egy új színünk van a Gaultériában, a fehér bogyójú Big Berry White. So we have, of course, the red berries, so we have big berries or traditional red baron, and now we have a white. Természetesen áll rendelkezésre állnak a piros bogyójú fajták is, mint a Big Berry vagy a Red Baron, de most ez különlegesség, hogy fehér is kapható. And we also developed a duo, so it will be a slide later on with white and red berry. So now van ebből egy duó is, a piros és fehér bogyós magonc, szivarpalánta. Now the part of E2, so the novelties which are not in catalog, but most we want arra szeretnék áttérni gyorsan, hogy a nyári évelők közül melyek azok, amik még katalógusban nincsenek is benne, és viszont már megmutatom nektek, ezek az úgynevezett E2-es stádiumú termesztői kísérletben szerepeltek már, és még nem lesznek teljesen kommerszek, de elérhető mennyiségek előfordulhatnak, úgyhogy ezeket érdemes lecsekkolni, és aki ki szeretné próbálni, piac előtt járni, akkor velünk diskurálva meg tudjuk nézni, hogy mikor elérhetők. Igen. Igen. Okay. So now you explain what is E2. Yes. What is E2? So Igen, let's go. Yes. So let's go to the list, and we have different species. So it's a nice, then it's some new fresh air in our assortment.
Nézzük tehát, hogy melyek azok a nyári évelők, amelyek magról szaporítottak, és a 2022-23-as szezonban, mint ilyen termesztői kísérleti anyagok limitálva esetleg hozzáférhetőek, időben le kell csapni rá. Akit érdekel, szóljon majd nekünk. Some of them are new species and some of them are replacers, so improve. Vannak köztük megint javított változatok, de vannak teljesen új fajok is. Let's start with a Juncus effusus. We have already Juncus effusus in our assortment, but varieties Twister and Twister Dart were not easy to produce, so we found a good replacer in our opinion, and we will have now this new Spirali as a replacer for both varieties in the assortment. A Juncus effususban létezett eddig is kínálatunk, a Twister, meg a Twister Dart, de ezeknek a termesztése, ami mi részünkről mindig nehézkes volt, gondokat okozott, ezért kerestünk egy olyan fajtát, amellyel jobban boldogulunk, úgyhogy ezt a Spirali nevű fajtát fogjuk kínálni a jövőben. And the benefit, megfelelő, jól vizsgázott. And the benefit for you, it should be that, when you will order, you should get it. So nagy előnye lesz a fajtának, hogyha megrendeli a kedves kuncsot, akkor meg is kaphatja. And one of the features is this spiral grass, so it's really nice for different combinations as well for the consumer, I mean, on the consumer level. Hát különleges levele fajtán a kombinációkban nagyon jól lehet használni, tehát ez egy sikeres fajta lehet a jövőben mindenképpen, egyre divatosabb. Carex commons, the next species is not a new species in our assortment, but the variety Bronze Curse is the new and will replace Bronco. And Bronco was again very difficult in the production of the young plants. So we have now better offer, better seed quality, new variety. So again, more reliable in the deliveries. A Carex commons nem új faj a kínálatunkban, viszont a Bronze Curls a fajta igen. A Broncót váltja le, hasonló okokból, mint az előzőben, amit beszéltünk. Könnyebben termeszthető számunkra, úgyhogy az ellátás sokkal biztonságosabb lesz a jövőben belőle. A new variety, new species is Lagurus ovatus, also grass. Teljesen új fajta a kínálatunkban a Lagurus ovatus. Grass, grass which is very fast growing, so they fulfill pods very fast with new flowers appearing afterwards. Nagyon gyors a kultúra, nagyon gyorsan kitölti a cserepet és hozza a virágzatait. Here is example of a big pot with a free plug, so free from XTS, so a lot of let's say seeds involved in this, but this is also a big pot, 17 centimeter pot. So itt egy nagy cserepet látok, 17-es cserép, amelybe 3 darab 260-as szivar lett ültetve. But it's also good to mention that Lagurus ovatus is not very have a not very long shelf life. I mean longevity. That means in the garden it is very showy and very nice for the time being, but later on it disappears, or it also El kell mondani, hogy nem egy nagyon hosszú díszítő értékű a növény, tehát kiültetve a kertbe nagyon látványos, de idővel visszahúzódik, és tehát ennek korlátai vannak a díszítő értékének. So for some combinations as well, it's very nice, very fast in the production, but you need to know that it is not a very strong grass.
Kombinációkban nagyon jól mutat, de tudni kell, ugye, amikor tervezzük ezeket, hogy mennyi a díszítő ideje, ami limitált. More stable grass in the growth on the consumer level is Melinus nerviglumis, so that's a new species for us, but also Új faj a kínálatunkban, és tartósabb díszítő értékkel rendelkezik, a Melinus nerviglumis. And this variety Caro Queen is coming from the Taki breeding, so we are cooperating with Taki, and we will have this in our assortment, I hope. So now it's in test, but let's see, probably it will be in our catalog, new catalog. A Taki nemesítő cég hozta létre ezt a fajtát, akivel kooperálunk, ezért a jövőben remélhetőleg a termesztői kísérletek után kínálatunkba föl tudjuk venni, de megint jelzem, már ebben a következő szezonban is lehetnek limitált mennyiségek, amiket mi is meg tudunk venni. So also what is in our assortment, because grasses are quite popular now, but we are only offering as Syngenta the seed items. So our assortment is, let's say, limited in terms of what is available on the market from the cuttings. Egyre népszerűbbek a fűfélék a piacon. Mi csak vetőmagról szaporított fajtákat kínálunk, úgyhogy korlátozottak a lehetőségeink a kínálatot tekintve miatt. But you see here in the small segment we have some. In the medium size, we have some also these E2. These are the new ones. Látjátok, hogy azért a kis termetű, közepes méretű szegmensben is az E2-vel jelzettek, ugye azok, amik kísérleti stádiumban vannak, hogy azért itt is vannak mindig újdonságok, amiket igyekszünk bevezetni. Tehát viszonylag nem túl nagy választékunkat, de azért igyekszünk bővíteni. And in the intermediate or a bit bigger than the medium and the large segment, we have also at least Penicetum, Purple Baron. A középtermetűk a kínálatát látjátok bal oldalt, illetve a nagy termetűeket, ebből is van azért kínálatunk, úgyhogy lehet válogatni bátran. Unluckily, we need to stop with some varieties, and one of the reasons is because of no seeds any longer on the market. So Corynopherus, for instance, there is example where the company which produced the seeds, Panam, stopped with this variety completely. So we have no choice; we have to stop. And some varieties. A fajtákat sajnos a jövőben nem fogjuk tudni kínálni, mégpedig azért, mert már a vetőmagjuk a nemesítőtől nem elérhető. Nem tudjuk beszerezni, nem tudjuk a palántát előállítani. Yeah, some varieties we replace like this Juncus, but Cortaderia, it's a difficult crop. Also, the reliability of the supplier was very poor, so we get also a very poor seeds. Igen. Hazánkban is népszerű például a Cortaderia, de egyszerűen nem tudjuk beszerezni. Eddig is nagyon bizonytalan volt a vetőmagellátás, ami gondot okozott, ugye nem ígér az ember, aztán nem teljesít, mindig ez a legrosszabb, úgyhogy sajnos ezekkel most beleértve a Cortaderiát is le kell állnunk. Yeah, so we stopped with some of them. But we have novelties like a Verbena rigida, so this is a new species for us. Ugorjunk tovább más újdonságokra, egy újdonság a Verbena rigida. So far we had a similar Verbena from the seeds in perennials, which was Verbena bonariensis. Van a kínálatunkban a Verbena bonariensis, ami valamennyire picit hasonlít ehhez a fajtához. But this rigida is more compact, more dwarf, so 13-40 centimeter. De ez a rigida fajta sokkal kompaktabb, 30-40 centiméter magas. And it's easy to produce because of the habit, so you have less, you need to less space also in the transport.
A termesztése sokkal egyszerűbb, természetesen a kisebb habitusa miatt jóval kisebb a helyigénye. But Verbena bonarensis is not overwintering in Poland very well, so in our climate it will be difficult. Rigida, I think it is still in the trials, but I don't expect it will be very winter hardy. So it's more perennial, which you can use for landscapers, for summer beds, for pollinators, because this is a lovely plant for the insects. But don't expect a very good winter hardiness. A rigidáról el kell mondani, a saját tapasztalatom is Lengyelországban, hogy nem teljesen tökéletes a télállósága. Inkább azt javasoljuk, hogy parki kiültetésre, ágyások tervezésére nagyon alkalmas, tehát a nyári hőtűrése kiváló, és nagyon jó beporzóbarát fajta. But it really stands also heat and draw. So this is a variety, or let's say a species, which will be used for landscaping very. Tehát a parkosoknak nagyon nagy előny, hogy nagyon jó hőtűrő és szárazságtűrő. So you can have as a perennial growers, you can have maybe a dilemma, or is it perennial or not? But yeah, for your clients which are looking for landscaping, it is great stuff. Az évelő kertésznek ugye dilemma lehet, hogy mennyire fagytűrő, hogy veheti be a választékába, ugyanakkor szükség van a fajtára, parki kiültetésekben, kertek díszítésére, nagyon megbízható nyári teljesítménye van. Okay, next is a Delphinium grandiflorum. We have already in our assortment grandiflorum, but these new varieties, because it will be also a blue next to white, are coming from our breeding, let's say Flora Nova, which is a part of Syngenta, and we will replace the existing varieties with Hunky Dory white and Hunky Dory blue. A Delphinium grandiflorum nem újdonság a kínálatunkban, a Delphix sorozatot jól ismeritek, ebben a kategóriában egy újdonság az itt látható Hunky Dory White, ami már a Syngentának a részeként működő Flora Nova cég nemesítése, úgyhogy ezt beemeljük a kínálatba. Yeah, and this blue, title is white, but it is blue. Ja, igen, mondja, Believe me. a cím az fehér, címben a fehér szerepel, de magán a képen, ahogy alul alsó felirat is mutatja, ez a kék színű fajta. Yeah, and they are fitting to our existing Delphix, so as you see here, the dark blue, white and sky blue, they are very similar. A Delphix sorozatban nagyon jól illeszkedik ez a fajta, látható itt, hogy milyen jól együtt nevelhetőek. Now we are going to the more exciting, I hope, varieties or species, which is Echinacea purpurea, the new breeding Még izgalmasabb, egy nagyon izgalmas termékkörbe lépünk, az Echinacea purpurea közé. And we have new variety, so new color, but also we are creating a new proposals for the market as a mix or duo. So in one plug you will have a different colors, or in one plug you will have a two colors, for instance. Az önálló új színeken kívül még úgynevezett duókat vagy mixeket is bemutatunk, ami azt jelenti, hogy egy szivarkán belül több szín is lehet, vagy két szín. And in this slide, we are promoting our new mix, so Prairie Blaze mix. Itt a Prairie Blaze mixet mutatjuk be. And as you can see, we have 6 colors in the mix with a different percentage, of course, but you can oldalon látjátok a mixnek az összetételét, tehát 6 színből áll, megfelelő látható arányokban. And for those who wants to have a bigger plug to make a faster production and to fulfill a pot, bigger pot, like a 17 centimeter pot with one plug, we have also offer in 72 tray with a lot of seeds inside. So we are guarantee 10 young plants in the
in the plaque. So you can have quite a lot of young plants in one plaque. Aki egy gyorsabb kultúrát szeretne, mint amit a 264-es szivarkából el lehet érni, hogy a növény gyorsabban töltse ki a cserepet, nekik ajánljuk a 72-es szivarpalántát, amelyben nagyon sok mag van elvetve, és legalább 10 növény várható belőle. And so far we had also Science Spirit, which is not our breeding, but it was in our offer since years now. And what we see with breeding from Syngenta, pale braid, which you see on the right side, we can create a mix. So because the plants are on the same level, more or less on the same level from the habit, from the genetic point of view. So something which is almost impossible to create in Science Spirit, because you have different levels of growing of the plant. Yeah, the prey blaze mix is much more uniform. So very, very nice proposal, I hope, for you. Ezen a képen azt látjátok, hogy a bal oldalon van a Science Spirit fajta, ami nekünk is eddigben volt a kínálatunkban, jobb oldalon pedig az előbb említett újdonság, a Prairie Blaze Mix. Azt demonstrálja ez az összehasonlítás, hogy a Prairie Blaze Mix kifejezetten most már alkalmas arra, hogy mixet állítsunk elő belőle, mert az egyes színek hasonló méretűek, hasonló habitusúak. Míg a Science Spiritnél azt látjuk, hogy ugrabugrálnak a fajták, tehát egy mixben nem jól mutatnak, nehéz összehozni őket. A Prairie Blaze esetén ez már nem okoz problémát, szép kiegyenlített a mix is. Mm-hmm. And of course, next to the mix, we have single components. So we have a new variety for the trials, which is a Prairie Blaze vintage lime. This is a new variety for the next seasons. A mix mellett természetesen vannak szép új önálló színek is, mint például a vintage lime. Yeah. One thing which we need to, let's say, speed up is a production of seeds, because this is not an easy part of this program. But yeah, we expect in the next seasons more and more seeds available. So now it's a limited variety for the trials only, but in the next year or in 2 years it should go to the catalog. Természetesen még abban sok feladatunk van, hogy elegendő vetőmag álljon rendelkezésre, de igyekszünk erősen, egyelőre tehát emiatt limitált az elérhetősége a fajtának, de hát ez hamarosan javulni fog a helyzet. The same situation is with a Prairie Blaze Green, so the next variety for the trials. Ugyanez a helyzet, a következő újdonság a Prairie Blaze sorozaton belül a Green fajta. And here you see the complete assortment now in Prairie Splendor Compact, so the dwarf varieties, and also Prairie Blaze on the bottom. Existing colors are already golden yellow, orange sunset. So with this new vintage lime green, our assortment is more and more attractive. And this mix as an example of the possibility we have now, because we are mixing the Itt egy áttekintéssel láthatjuk a teljes Echinacea purpurea kínálatot, fölül a Prairie Splendor Compact sorozat színeik, ezek teljesen elérhetőek, alul pedig az most ismertetett Prairie Blaze sorozatnak a már bevezetett Commerce Golden Yellow és Orange Sunset színeit bal oldalon, illetve az E2-vel jelölt új színeket és a mixet, amiből igyekszünk felfejleszteni a vetőmagellátást, és akkor az is teljesen commerce lesz közeljövőben. Now we had a break, some break with Cloud movie, so let's come back to this. And now Cloud megint pihentettünk le egy kis videót Klaustól. And I think on this movie, because there are more movies, so I recommend to see our channel on the YouTube. But now it will be about duos, I think. We created A duókat mutatja be.
or Echinacea. Duo with Echinacea Splendor Compact Rose and Splendor Compact White. And a duo with Prairie Blaze Golden Yellow and Prairie Blaze Orange Sunset. Both in a 17 centimeter pot, potted week 15, starting to flower week 28. So you saw our new proposals, and maybe worth to mention that we are using the same amount of seeds to each multi-cell of the one color and the same amount of seeds to of the second color. So always you should have a almost equal number of young plants. It is not guaranteed that they will be equal, but yeah, we try to make it equal as much as possible. What do you, can you... the same amount. So when we are sowing 8 seeds, for instance, or 6 seeds, then we put 3 seeds of white, 3 seeds of rose. So that there is guarantee. Azt meséli a Bartek, hogy amikor ezeket a duó fajtákat, nem fajták, hát a duó szivarpalántákat előállítjuk, akkor nagyon odafigyelünk arra, hogy azonos arányban legyen mondjuk a baloldali esetében a fehér, meg a rózsaszín benne, tehát 3-3 szem mind a kettőből, tehát a kész növényben is egy kiegyensúlyozottság legyen majd, tehát ahogy ki is kelnek, az is arányos legyen. Yeah, so that's an example of here is potted week 15, but flowering week 28, so it's a bit later potting, but you know, Echinacea is not early in flowering. They need long days, yes, to start flowering. Az itt látható növények, amit Klaus mutat, ezek 15. heti ültetésben, 15. héten lettek ültetve, és a felvétel 28. hét, tehát látjátok, itt ez egy kicsit hosszabb időt igényel, mint az előző fajok esetében, tehát ez az echinácia sajátossága, hosszú nappalos hatásra van szüksége a virágzáshoz, tehát ez egy ilyen hosszabb nyári kultúra lesz. But the flowering is very long, so even if they start a bit later because it's a summer perennial, late summer perennial, but they flower till October, so the consumer have a lot of flowers and happiness. De a vevő nem fog semmiképp csalódni, mert ugye egy nyár közepi virágzót vásárol, viszont nagyon hosszan fog neki virágozni, nagyon tartós a virágzás, akár októberig is eltarthat ezeknek a fajtáknak a virágzása, úgyhogy egy elégedett vásárlót kapunk a végén. And this slide is a bit a summary of Prairie Blaze benefits of our Echinacea, but first of all, these are the seed items in single color. This is very important because on the market you have a lot of in vitro culture varieties, but they are more expensive. So now you have an alternative with a really good varieties to have a bit less expensive offer. Fontos hangsúlyozni, hogy ez egy magoncfajta, és szemben milyen volt? In vitro? In vitro, it's a tissue culture. Tehát a szövettenyésztett fajtákból vannak nagyon jó minőségűek, de gyakorlatilag ez a magroszaporított préri fajtáink, a préri compact, meg a préri blaze gyakorlatilag fölveszik ezzel a versenyt, és egy kedvezőbb árfekvésű alternatívái a szövettenyésztett fajtáknak. Yeah, for the grower, it's easy to produce because they are compact, they are uniform, they are also flowering in the more or less the same time. They are a bit less cost. Input of the cost is less. So, and which is important for growers as well, that they are attractive for pollinators. So it's environment friendly in the end. Yes. A termesztőnek könnyű dolga van velük, mert kompaktak,
nagyon jó a habitusuk, nagyon egyöntetűek, kiegyenlített az állomány, és ugye hát manapság ez nagyon fontos, nagyon jó beporzóbarát sorozatról van szó. For retail and for consumers, it's also important to have a nice package of the colors during the summer sale. They are also in the package of, let's say, our concept heat lover means they love very hot conditions and they can stand also dry conditions for a long period. So that's also trendy on the market because now consumers are also looking from this perspective, if it needs a lot of water or if that can survive in the hot summer, which we have now, yes? A vásárlónak is nagyon kedvező a fajta, mert hosszan virágzik, nagyon jó hőtűrő, és ezzel kapcsolatban a Syngentának az úgynevezett heat lover koncepciójába is beleillik, tehát ezzel a jellel jelöljük azokat, van egy ilyen egységes jelölés, amely kifejezetten a forróság meg a szárazság tűrő fajtákat veszi egy kalap alá. And maybe last information about this, we've created also quite a lot of materials supporting sales. So you can see here the trolley can be with a poster, with a label. És látjátok, mindenféle promóanyagok is léteznek hozzá. Bartek, there is somebody waiting in the waiting room. Okay. Thank you. Okay. It's okay or not? I don't know. Hope. Okay, let's go further. My presentation is now stopped. And Golteria, as I said, we have a wide variety, but we created also one plug with red and white. So you can have also possibility to try this. Ugye a Gautériából van egy új fehérbogyós fajta, és most ennek következtében létre tudtunk hozni megint egy ilyen mix szivart, amiben piros és fehér is van. Úgyhogy ez egy érdekes készterméket tud adni, ami piros-fehér-zöld. And this is a great offer for now, so for autumn and for winter time, for Christmas time, to have this white and red. Ezzel, hogy már fehér is van, ez egy nagyon jó pofa kis őszi és téli, karácsonyi növény lesz. So it can be an alternative for a very expensive poinsettia now. Azt mondja, egy jó alternatíva, nagyon drága Mikulás virágra. And one thing what we recommend since some time already, that in the past, the production of Golteria was from the potting year before in the autumn time, then overwintering, growing from the springtime till the autumn next year. Now we make a proposal, or let's say it's possible for growers to start from week 11, 13, 15, or 10, week 10 to 15, to start with a production in 10.5, 12 centimeter pot. And these varieties which we are offering now, they are flowering and giving the berries at the same year. So it's not necessary to overwinter any longer Golteria. Nagyot változott a világ, most már ezek az új gautériák alkalmasak arra, hogy egy éven belül termeszthessük őket. Tehát régebben ugye ősszel el kellett őket ültetni, átteleltetni, és gyakorlatilag majd egy év volt az egész kultúra, amíg a következő ősszel ugye értékesítettük őket. Az új fajták most már alkalmasak arra, az új technológia alapján,
hogy a 11., 13., 15. héten ültessük őket, 10 és feles 12-es cserébe, és hát akkor a virágzás gyakorlatilag egy éven belül, a bogyótermés egy éven belül megtörténik, és értékesítés így sokkal rövidebb időn belül. It's not only important because of the shorter culture, so you have less weeks of production, but it's also because of the healthiness. So starting in the springtime, it gives a more healthier crop, less problems with diseases like very, very dangerous disease for Golteria, which is Coletotrichum. So you have better results in the end, starting from the spring and finishing in the autumn. Ez a technológia nem csak azért kedvezőbb, ez az egy éven belüli termesztés, mert megspórolunk egy csomó időt, hanem a tavasszal ültetett növények sokkal kevésbé lesznek bizonyos betegségekre érzékenyek, ugye a kitett téli időszak után, az mindig problémás. A nagy pusztító betegsége a Gaultériának a Coletotrichum, ami sokkal kevésbé érinti az állományt ebben a tavaszi ültetésben. And so now we are going to the last part of this presentation, which are E2, so experimental varieties, but for the cuttings. Most megint egyet ugrunk, és még mindig a nyári virágzású évelőkről beszélünk, ugye ezekről már volt szó, de a magoncokról, most a dugványosokról beszélünk, abban a körben, amelyek 2022-23-as év kísérleti stádiumában vannak. Megint hangsúlyozom, hogy ezek katalógusban nem igen, vagy csak részben, vagy egyáltalán nincsenek benne, de mi nálunk a limitált szortimentet mi látjuk, tehát akit érdekel, arról beszéljünk, bizonyára fogunk tudni néhány tálcát foglalni, ha időben jelentkezünk. Erysimum linifolium irresistible series is from one hand it's a new, from other hand it's not a new because it was already for a short time in our assortment. Why we stopped? Because there was a problem with healthiness a bit. On the market of Erysimum, you know, there's quite a big danger of different diseases, and we had a time for cleaning. So this was a time to clean up the stock, and now we are coming back with cleaned material which we can guarantee that it is cleaned. Az Erysimum linifoliumból az irresistible sorozat, amire most rátérünk. Gyakorlatilag ez valaki bizonyára emlékszik már rá, mert volt a kínálatunkban, viszont egy darabig ki kellett vonnunk, mert tehát hogy is mondjam, növényegészségügyi szempontból voltak problémák, bizonyos betegségekre érzékeny ez a növény. Ezt egy pár szezont arra használtuk fel, hogy az anyaállományokat megtisztítottuk ettől a kórságtól, és újra most már elő tudunk lépni az irresistible sorozattal, amely most már garantáltan egy egészséges állomány lesz. And from week 6-23, you should have a possibility to order young plants, so you can start the production. And this series is possible to make without vernalization. They have a compact habit, short flower stems, nice color, but also there is less need for vernalization, so they will flower even if you will start in the springtime. Nagy előnye a sorozatnak, hogy akár egy éven belül is hideg hatás nélkül megtermeszthető. Úgyhogy erre lehetőség lesz a jövő évtől, tehát 6. héttől már rendelhető, és egy éven belül virágzó állományunk, azt nem kell átteleltetni. Yeah, and magenta is one color, tricolor is a second variety. Tricolor fajtát, és így mutatjuk a többit. Yellow, the next one. Sárga.
And Sunset improved the A fourth Sunset variety. javított változat, egy ilyen kétszínű fajta. Very nice comparison of the picture. Look, both are in the spring, but in the US, where the light is different, they have a more intense color. So the more light, the more colors will be intense. In the Enkhausen, in the more dark circumstances, you see the coloring is less intense. So érdekes, hogy a két felvételen teljesen ugyanaz a fajta látható. A nagyobb képen, ez a Gilroyban, Kaliforniában fotózták, az ottani kísérleti állomáson. Látható, hogy az ottani fényviszonyok között egy intenzívebb fényen egy erősebb virágszín látható. A kisebb képen pedig a hollandiai Enkhuizenben készült a kép, szintén tavasszal, ott a gyengébb fényviszonyok között pedig egy világosabb virágszín látható. Tehát erre oda kell figyelni, tudni kell, hogy erre reagál a növény a fényviszonyokra. But I hope in Hungary you have a more light, so you will have a colors like in Gilroy, California. Igen, hát Hollandiánál több fényünk van tavasszal, úgyhogy remélhetőleg mi nálunk inkább a nagyobb képre fog hajazni a virágszín a tavaszi nyíláskor. Okay. Next is Lavandula stechas. Again, maybe tricky, which is not overwintering. For sure, it's not overwintering in Hungary. Ez a Lavandula stechas, ez is nem a legjobb nem a legjobb fagytűrők közé tartozó, de azért egy érdekes faj. But quite a lot of consumers, they are buying this stuff. I see also in Poland, which is imported from Italy, from South countries. In the springtime, people are buying lavandula as well, stechas. So it's not a problem so much for the consumers. Valójában túl nagy problémát nem okoz, mivel látom én is, hogy Lengyelországban, ahol ugye még keményebb a tél, hát függetlenül veszik a vásárlók, mindenféle déli országból, Olaszországból érkező importok jól fogynak, tehát egy mutatós növény, hát nyilván van keletje. For sure, this overwintering production is possible in Italy. For you, it's only one, let's say, in the same year crop. So, better. Magyarországon az egyéves termesztésben javasolt termeszteni, mert a télállósága ugye a termesztésben problémákat okozhat. But I think consumers are buying because of the nice plants, nice flowers, attractive for pollinators. The smell is also different. So it's a lot of features why people are buying this lavandula. Tehát mutatós, vonzó növény, népszerű nagyon, meg keresik az emberek, a szép virágforma, az illat miatt, a beparzóbarát, úgyhogy hát termeszteni kell, van igény rá. And we have both segments. I mean, the cutting varieties, which is Javelin series and Javelin compact. Megint csak dugványos, meg magoncfajta sorozatunk, a dugványos sorozat a Javelin. So the Javelin compact purple is a new variety, but also we have, don't forget, we have a seed varieties, very nice. One of these is Violetta. And if you want to start with a seed item, which is very comparable to cutting, you can also use Violetta or purple or Violetta XL purple from the seed breeding. Amit itt látok, ugye az újdonság a Javelinnek a compact purple fajtája, tehát ez dugványos. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy magoncok közt van egy nagyon jó fajtánk, ami gyakorlatilag vetekedik ennek a dugványosok minőségével. Ez a Violetta fajta, úgyhogy nagyon javaslom ezt kipróbálni nektek. Nagyon szép, nagyvirágú, sötét színű fajta. On this picture, you see three varieties. On the left is very important, very nice variety, Javelin Forte Deep Purple. So one of the nicest variety in our assortment. A 3 Javelint láttok a képen, a baloldali a Forte Deep Purple, gyakorlatilag a legnépszerűbb, legszebb fajta a sorozatban, tehát a Forte Deep Purple.
but on the same time, this is the most difficult in rooting for us. Ugyanakkor el kell mondanom, hogy számunkra a termesztés vagy gyökeresztetés az egyik legnehezebben kezelhető fajta. And what we are looking for the new varieties is better performance also in rooting. So this LTD in the middle, Javelin Compact Purple, is better in the terms of rooting. So we have something in hands which is alternative for this difficult deep purple variety. A középen látható limited, tehát limitáltan elérhető fajta, a Javelin Compact Purple, ugyanakkor sokkal könnyebben gyökereztethető, tehát a számunkra egy könnyebben kezelhető fajta. Ez nagyon lényeges, mert hát így tudjuk garantálni az ellátás biztonságát, úgyhogy elképzelhető, hogy ezt bevezetjük emiatt, ezt a fajtát is. We have also new development in Javelin Forte Purple, which is LTD variety, and here we see better performance in the young plant. So maybe in the future we will replace, or next to the old variety, we will propose this new variety. It's less intense in the color, but the performance is better. Javelin Forte Purple látható itt, szép nagy virágú. Ennek is lehet itt a jövője, lehet, hogy be fogjuk vezetni. We are also breeding in the Angustifolia in both segments, the seed varieties and the cuttings. And here in the cuttings, we have a new proposal for you for testing, LTD Vintro Forte Blue. Új ajánlatot mutatunk az Angustifolia levendulák között is, a dugványosok között. A javaslatunk kipróbálni a Vintro Forte Blue fajtát. And Vintro as a package, because we have a different variety in the Vintro, is meant for the overwintering. So it is mainly for potting in the late summer or autumn, overwintering and flowering next year spring. A Vintro névvel ellátott fajták, ez külön sorozat is a katalógusban, azok nagyon jó télálló fajták vannak ebben a sorozatban, tehát őszi ültetés, átteleltetés után értékesítés. And here you have a picture which is example of this kind of a production, because the planting was in week 36, as you see here in Germany. Látjátok az adatokat, ennél a növénynél az ültetési hét a 36. hét volt. And picture is week 20. And picture is week 20, which is a next year spring, beginning of May. A virágzás a következő év 20. hete, az a 20. hét az a május közepe. So for overwintering, it's a good variety. And this Vintro Forte Blue, a difference between the rest of the Vintro, which we have already in our catalog, is that it fulfills better the pot. So it has it's more vigorous. Tehát a már ismert Vintro fajtáinkhoz képest nagy előnye, hogy nagyon jól tölti ki a cserepet. But one of the possibility to use also these Vintro types, not only Vintro Forte, but also Vintro B Blue, for instance, the variety which is already in a catalog, is using those varieties in the summer production, but starting not earlier than week 20. So we are also proposing those varieties for the summer production, because during the summer, in the hot conditions especially, you have in the traditional varieties, the growth is more uncontrolled, or more they are behaving to grow more faster, a bit stretchy. And with a Vintro genetics, you have a still very nice compact plant with a very dark
intense dark flowers. So that's So you really will great. start potting week 20 more or less. Yes, so Egy érdekes megjegyzés a vintróhoz, ami ugye eddig azt mondtuk az átteleltetés jó fajtája, hogy nagyon jól alkalmas egy nyári termesztésre is, tehát például egy 20. heti ültetésre. Ebben az időszakban, amikor nagyon meleg van, ugye nehezebb kontrollálni a növények fejlődését, a lazább, nyugodtabbak lehetnek, de a vintró erre valahogy nagyon, nagyon jól beválik, hogy egy erős, kontrollált növényt tud ebben az időszakban is fejleszteni. So there are two ways of using these genetics. And you can ask also why we are proposing Vintro for overwintering, where we know that the Hitcot, for instance, the standard variety from seeds, Hitcot strain blue or Hitcot from the cuttings is very well. Szokták kérdezni, hogy miért, hogy magyarázzuk, miért promotáljuk a Vintro sorozatot átteleltetésre, mikor ott van a Hitcot, ami magról vagy dugványról is nagyon jól teljesít ebben a szegmensben. And this is true. They are very good in overwintering. They are very good in landscaping. So we are still keeping those varieties, old varieties in the assortment. Igen, ez így is van, tehát a Hitcot nagyon jól teljesít kiültetésben, termesztésben egyaránt. But we have with a Vintro types, you have a flowering, or consumers will have a flowering for much longer time than the Hitcots. De a nagy előnye a Vintrónak, hogy a virágzása sokkal hosszabb, mint a Hitcot fajtának. So this is a benefit for the consumer, in fact. Ez a nagyon nagy előny a végfelhasználói oldalon, a Vintro oldalán. And before week 20, of course, we have a lot of Aromatico, so Aromatico Blue Improved. So mondtuk ugye, hogy a Vintrót lehet akkor a 20. heti ültetésről, akár ugye egy éven belül nyári ültetésre használni, az előtte időszakra pedig az Aromatico fajtákat javasoljuk a dugványos szortimentből. So for early potting dates, you can use Aromatico. Tehát a korai ültetési hetekre a dugványos szortimentből az Aromatico lesz a legjobb. And I said we are breeding quite intensively in Leucanthemum. You saw a nice package of Leucanthemum we have. Klaus also showed you the two varieties, Taurus and Már beszéltünk a Leucanthemumról, hogy milyen intenzíven nemesítünk benne. Láttatok a kis videót is Klaustól. Most mutatok további nemesítési fázisban, vagy termesztői kísérleti fázisban levő fajtát. But we are still trying to improve what we have in our offer. And one of the new proposal for the future is Western Star Taurus Improved. Az újdonság lehet a jövőben, bizonyára lesz is, a Western Star Taurusnak a javított változata. And the difference between the standard is that it flowers even 1 week earlier than existing one. Ennek a különlegessége, hogy az előző fajtánál akár egy héttel is korábban virágzik. This is important because Leucanthemum, as you know, it's linked to the long days. So if you have a long days, Leucanthemum will flower. But it's very... Hogy a Leucanthemum ugye a hosszú nappalok eljövetelével fog virágozni, ezért van jelentősége, hogy ez egy korai fajta, képes korábban virágozni. But on the other hand, if you have variety which you can offer earlier without any, let's say, lighting or additional thing, it's possibility to be earlier on the market with this kind of a plants. Sorry, can you repeat, please? If you have earlier flowering, you can have without additional lighting. You know, ugye, mivel hosszú nappalon szeret virágozni, hogy tudjuk ezt megerőszakolni, vagy plusz megvilágítással, vagy, mint például ezzel a fajtával ezt ki tudjuk kerülni,
ott megvilágítás nélkül is korábban mehetünk készárúval a piacra, mert ez meg genetikailag kicsit módosult ebből a szempontból. Yeah, so you can try it. The new item in our assortment, new species is Perovskia. The variety Zephyr Blue. It's not new for you, I think, for the US growers, because Perovskia is present on the market, but it's new in our assortment. A kínálatunkban új faj a Perovskia, valószínűleg ismeritek, hát ez egy ilyenféle szalvia fajta, And de this a is mi our kínálatunkban újdonság. And this is our breeding, so we are not using the varieties which are existing on the market. We are breeding ourselves. But we know also that it's a very nice species on the consumer level. So it has a drought tolerance. It overwinters also well. So that's a great variety, especially for the summer pots or autumn combinations. But at the same time, it's very, very difficult in the young plant production. Tehát ez az újdonságnak lehet jövője, mert nagyon jó hőtűrő, nagyon elég jó téltűrő, úgyhogy minden szempontból a végfelhasználó szintjén egy nagyon kedvelt növény lehet. Palántanevelés korai szakaszában nem könnyű vele bánni. Ott lehetnek problémák. Yeah, but therefore we decided already that we will keep this variety for 2 years in the experimental stage. Means for 2 years it will be not visible in catalog. Ezért úgy döntöttünk, hogy 2 évig még nem kerül bele a katalógusba, csak így hát létezni fog, kapható lesz, de nem promotáljuk széles körben. Hogy kitapasztaljuk ezt a palántanevelési igényeit, hogy ne okozzunk csalódást a palántával. But if you are interested to trial our variety, it's possible, like before, one example was of the varieties. You can, as a growers, you can contact to Kati, to Zoli, to Willy, to order some boxes. So we want to also to learn how to produce good quality of the young plants. Therefore, we will do this step by step. Úgyhogy lépésről lépésre fogjuk bevezetni, az eleinte csak rajtunk keresztül háttérinformáció révén jutok információhoz, hogy van-e palánta, mikor van palánta, nyugodtan lehet kipróbálni, és nagyon szívesen fogadjuk a visszajelzéseiteket, mert mi is meg akarjuk tanulni, hogy mi lenne a legjobb útja, módja egy jó, megbízható palánta előállításának. But for sure it's a very nice crop. So, az biztos, hogy megéri vele kísérletezni, meg dolgozni, mert kész növényként egy nagyon jó növény lesz. And more or less this is the end of our proposal of novelties, of something which will be in future. For sure, you can expect from us, I mean from Syngenta and via Floretum, you can expect more novelties in the future. We are seeing the perennials as a very important part of our portfolio. So let's stay in contact. Végére értünk az újdonságok bemutatásának. A Syngenta nagyon intenzíven nemesít az évelők körében is, úgyhogy remélem sok újat és jót találtatok benne. Ha bármi további kérdés van, akkor nagyon szívesen válaszolunk. Hogyha bárkinek van valami megjegyzése, kérdése, nagyon szívesen várjuk. Akár most is, de természetesen a termesztési tapasztalatokat később is. Is there any questions? Yeah, I wanted to ask because there was quite of a silence. I can imagine it's a lot of information. Igen, tudjuk, nagyon sok információ hangzott el, mint a Zoli kollégám jelezte, felvesszük ezt az adást, tehát bárki vissza tudja majd
majd nézni, feltesszük a YouTube-ra, de ha bárkinek van most kérdése, ami közérdekű, akkor nagyon szívesen hallgatjuk. Kicsit hosszúra nyúlt, mert nagyon sok mondani valónk volt, reméljük, hogy a tűrőképességeteknek a határain belül vagytok még. Jó. If not, then you can always connect to us via Kati and colleagues if there are any questions. Of course, we invite you for our events like IPM Essen, the first event in the next year. Természetesen bármi kérdés merül fel, később itt vagyunk és tolmácsoljuk a Bartek meg a többi kolléga felé, hogyha valami tisztázandó van, vagy termesztéstechnológiai kérdés. Rendezvényeinkre, mint például a januári esseni IPM kiállításra is nagyon szívesen látunk, ott lesz a Syngenta, tehát aki arra jár, nehogy kihagyja, hogy beugorjon a Syngenta standjára. But also we will, of course, show more plants during the flower trials. So you can visit our company during the flower trials in June. Még többet látok, ha eljöttek júniusban az úgynevezett flower trials-re, ami ugye ilyenkor több nemesítő cég különböző módokon kiállításokat szervez, és akkor egy nagy jó holland kiállítás során nagyon rengeteg információhoz lehet jutni. Megint természetesen ezen részt veszünk, a Syngenta és megtartja szokásos bemutatóját, itt rengeteg kiállítva szokott lenni. Also, after flower trials, those plants normally they stay 2 months in the field. They are maintained, so you can always visit us in the year to see our assortment, both perennial and annual cuttings, annual seeds. On the spot. So if you are in Holland somewhere during the July, August, you are also very welcome to visit us. You need only to register in the reception that you want to see the field, and that's it, what you need. A júniusi kiállítás, a Flower Trials kiállításnak a növényei, hát ott maradnak a Döliri kiállítóhelyen továbbra is, ez a Dölir, ugye, ahol a palánta nevelőüzemünk van, ott egy elkerültett területen maga ez a bemutató van, és úgyhogy ezek a növények ott még 2 hónapig legalább rendelkezésre állnak, úgyhogy ha bárki később keveredik Hollandiába, Dölirbe, őket is nagyon szívesen látjuk, csak egy regisztráció szükséges, hogyha gondoljátok, abban szívesen tájékozódunk, de szerintem nem kell semmit, csak becsekkolni a portán, és megengedik, hogy körbe nézzen az ember. Feliratok mindig szoktak lenni a növényeken, úgyhogy körbe lehet bármikor később is sétálni. De legjobb a Flower Trials-en, akkor ott vezetést lehet kapni, rengeteg információ köröz. And we are today together with Svetlana. Svetlana is quite a new person in our flower group since some time, and she's representing Syngenta and the state. So Svetlana, you are located in Holland. So in case someone maybe wants to visit, Svetlana, I think can help. Yeah, I can support, no problem. Just let me know and I will meet you and support. Svetlana új kolléganőnk, az export országoknak a koordinátora, értékesítési menedzsere, úgyhogy ővel építjük ki az új kapcsolatokat. Ő Hollandiában lakik, úgyhogy ha bárki arra jár a kísérletet megnézni, majd a nyár során ő is nagyon szívesen segít. So, Svetlana, welcome in our group. Thank you. Nice to meet you all. Good. Okay. So I think it was quite a long discussion. Bartek, thank you really very, very much. You're welcome. Joining Always. us and preparing this presentation for us, since we had no chance to see each other personally for quite a while. May I have just one more question, shortly. Yeah. Can you give me just a few sentences feedback? How is the European market is reacting on the
this energy price crisis because in Hungary we have quite some issues, of course, due to the fact that many people are depending on gas. But megkértem a Barteket, lehet, hogy talán 2 mondatban mondjon nektek információt, hogy reagál az európai virágpiac erre az energiakrízisre. Yeah, maybe. Hallani. Yeah, I can tell you also from perspective of where I live, from Poland. Maybe Svetlana can give also some insights to what is happening now in Holland. But what we see here is a very a big increase of the cost of heating. Amit én mondhatok, mondjuk közvetlenül, ahol élek Lengyelországban, ott természetesen óriásira nőnek a fűtési költségek. And our horticulture is more depending on the coal. So mi ágazatunk Lengyelországban inkább a szénen függ. Szenet használunk fűtésre. But we have also our resources in Poland of coal, but since some years we closed the coal mines, and on the same time we imported a lot of coal from the outside, and a lot of those import was from Russia. Az a helyzet, hogy Lengyelországnak vannak szénbányái, de jó pár évvel ezelőtt sokat bezártunk. És pont az elmúlt években elég sok import került az országba. Honnan? Oroszországból, sajnos pont. And we made also restrictions for the coal from Russia, so we don't import any longer coal from Russia, which is good on one hand. Most a Lengyelország sem vásárol már szenet Oroszországtól az európai fellépéshez hasonlóan. But the effect is that we were not able to transfer this import from Russia to other countries very fast. So the existing situation, nem találtunk alternatívákat. The existing situation is that we have quite a high cost of heating compared to the last year. Our coal is 3 times more expensive. So you can imagine what is happening. Tehát ez azt jelenti, hogy megdrágult a szén, mert ugye nem áll rendelkezésre korlátlanul, és mi az eredménye? 3-szoros körülbelül a fűtési költség egy lengyel kertésznél a tavalyi évhez képest. Of course, inflation is also influencing our situation. So everything together, and I think this is a very similar. You are using gas, but it is similar to what you have: high costs, big uncertainty on the market, and lower also orders. I mean, smaller orders for the next year. So growers are a bit waiting how it will develop, so what will happen, and so on. Igen, hát az inflációval megspékelve, ugye hát ez nyilvánvaló problémákat fog okozni, valamennyire csökkennek a termesztési mennyiségek, a termelők gyakorlatilag csak várják, hogy mi lesz, kivárnak egy kicsit, meglátják, hogy mi fog történni. But regarding the perennials, it's probably less problem, this energy issue. Yeah, perennials are not. Ugye az évelősök számára, akik szabadföldön termesztenek, bizonyára kisebb problémát jelent ez a helyzet. Perennials are less influence, and recently we are having also signals from Polish market that some colleagues are now have more orders for summer perennials, because the growers, they want to fulfill the space also. Yes, they had no more maybe pelargoniums, then they fulfill a bit space with a perennial. So perennial. Ebben az ágazatban bizonyos esetekben emelkedést is tapasztalunk, hogy a termesztőnek van valamikor felülete, hát akkor elképzelhető, hogy van, illetve konkrétan van ilyen példa, hogy tavaszi növény helyett egy évelőt ültet, tehát vannak olyan visszajelzések, hogy bizonyos termelők növelték a rendeléseiket. Perennials, pansy, viola, they are also not so much influenced with a heating cost. Tehát az évelők,
árvácska, mini árvácska, hát nyilván kevésbé vannak érintve ebben a problémában. But hope we can be more optimistic after the next season. We are also expecting quite some drop, but okay. Hopefully perennial growers will be less affected in this field. I think also the next season it can be, if the weather is good, of course, because on the weather we have no influence. But in my opinion, it will be quite a good season for the grower, because én azt gondolom, hogy ha tűrető jó tavaszunk lesz, amire ugye nincs ráhatásunk, akkor egy jó szezon elé nézzünk. Because the consumers will maybe not change for a new car, but they will be able to buy some flowers. Mert a kedves vásárlók lehet, hogy nem fognak egy új autót tudni venni, vagy akarni, viszont virágot igen. That's my estimation. ez az én előrejelzésem. I can tell you, Bartek, when you visited us before COVID, you said exactly the same, and you were right. And visszaemlékszem, pontosan a COVID kitörése előtt, 2020 februárjában járt mi nálunk, és ugyanakkor már ilyen aggódva kérdeztünk, mi lesz a COVID-ban, és ugyanezt mondta az emberek, otthon maradnak, és kertészkedni fognak, és nem úgy lett. Yeah. Let's finish with this very positive this sentence. That's flower power. Okay. So Bartek, thank you very much. Good luck, and really I appreciate your support. Thank you. Thank you for invitation, for your time, and Merry Christmas to all of you. Boldog ünnepeket kíván. Én megköszöntem neki a nagyon kedves támogatását, és mondtam, hogy ezzel a nagyon pozitív végszóval fejezzük be, hogy jön a tavasz, és a virágot biztos, hogy kell vásárolni, kell a szívünknek a melengető szép sok virágágyás. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet mindenkinek, akit érdekel, szóljon nekünk, sőt azt hiszem, körbe is fogom automatikusan küldeni a linket, föltetjük a YouTube-ra az előadást. Nagyon boldog ünnepeket kívánunk mindenkinek, kellemes ünnepeket, boldog új évet. Szervusztok! Köszönjük szépen, szervusztok, kellemes ünnepeket! Minden jót kívánunk!